Igen! Csináld! Igen, ez az! Szereted, amikor baszlak, igaz? Igen, igazán fantasztikus! Vágj meg! Ez az! Igen! Üdv, Edward! Üdv, Millie. Bruce-ra vársz? Igen, előbb szabadultam a munkából, gondoltam elviszem piknikezni. Úgy hallom, hogy csak nem végzett odafenn. Spricceld az arcomra a mocskos kovboly rittyódat! Jól nézek ki? Igen, jól festes, csinos vagy. Az jó. Mondd csak, Edward, kérdezhetek tőled valamit? Persze. Nem zavar, hogy a barátnődet minden nap kb. 15 pasas kúrja meg, és még fizetnek is érte? Ó, az én melóm is elég szar. Tudom, de te cipőket javítasz. Eddie! Ó, szia, édesem! Hát te meg mit csinálsz itt? Hát egy kicsit korábban végeztem, és azt gondoltam, lesétálhatnánk a patakhoz. A leheletet kis... Le is kellett szopnom. semmi baj, nem Bocsi. gond. Hoztam neked virágot. De gyönyörű! Jól van, menjünk. Hát nem nekem van a legjobb pasim, Millie. Őszintén szólva, kurvára nem tudom. Pá! Te, Russi, Clyde Hotchkiss be akar ugrani majd később. És mit akar? Hát gondolom Anát. Drágám, akkor megvehetjük neked az új jövet a misékre. Az pazar lenne. Tudom. Akkor 5:30-ra az úgy jó? Az úgy jó lesz. Hányra van bejelentve? Tudod, Edward, ez itt nem egy fogorvosi rendelő, majd akkor beugrik, ha kedves szotjan a péniszét egy ságlyukba dugni. Akkor hát legyen 5:30. Jól van.